Itt ülök Hegedi Györgyel, aki Magyarország egyik kiemelkedő kutatója, írója, tudósa, nem tudom, hogy mi a legmegfelelőbb. Kutatómérnök a... Akkor maradjunk a kutatómérnöknél, viszont meg is kérném akkor ezzel önt, hogy kicsit mutassa be magát, aki esetleg nem találkozott önnel, hogy hogy is mondjuk. Én a Budapesti Műszaki Egyetemen tanultam, hőerőgépészként végeztem a 70-es években, és utána az Akadémia Atomenergia Kutatóintézetbe kerültem azonnal. Ott dolgoztam 15 évig, mint atomerőmű balesetekkel foglalkozó kutató. Tehát az én hátterem elsősorban energiátadás, hidrodinamika, mindig is ez érdekelt. De kicsit szélesebb aspektussal is. Én mindig a biológiát tartottam a mérnököknek, a példának, a mintának. Tehát azt gondolom ma is nagyon határozottan, hogy nagyon sokat lehet és kellene tanulni az élettől, az életjelenségektől, hát az élettelen természettől is. Mert a fenntartható fejlődés kérdését a biológiában már megoldotta a természet, évmilliók óta. Tehát ami ott működik, azt nyugodtan bevihetnénk a technikába is. Nekem ez a életre szóló mottom, és ez az, ami tulajdonképpen a habzószájú vita tárgya azóta is az akadémiával, mert ők megragadtak ott, ahol a 19. század úgy befejeződött nagyjából. Én pedig azt gondolom, hogy például a biológiában a para jelenségeknél mutat nekünk az élet olyan effektusokat, ahová a hivatalos tudomány nem jutott el, és éppen ezért sajnos ilyen bűnözői stratégiát választottak. A bűnözők szokták azt, hogy mindent tagadni addig, amíg rájuk nem bizonyítja. De addig körömszakadtáig tagadni. Én meg azt mondom, hogy nyitott szemmel kell járni a természetbe, minden követ fölforgatni, bekukkantani alá, minden lehetőséget megnézni, éppen azért, mert ha bárhol körbenézünk, mindenütt látjuk a természet pusztulását, az emberi környezet pusztulását, tehát igenis a drasztikus rendszerváltásra van szükség, nem csak a politikában, hanem elsősorban a technológiában, azzal, hogy mi hogy viszonyulunk a környezetünkhöz, miféle földet fogunk átadni. Na most az egyik nagy meglepetés számomra az volt, hogy például a langyos vagy hideg fúziós folyamatokat a természet is használja, nem az egészen magas fejlettségi szinten, tehát mit tudom én, a gerincesek vagy főemlősöknél, már a baciknál is. Mielőtt tovább mennénk, egy kicsi ízelítőt adna abból, hogy mi is pontosan ez a hideg vagy langyos fúzió, tehát hogy kell ezt elképzelni? Én azt gondolom, hogy három nagy lehetséges innovatív energiatermelés van. Az egyik, amit a természet a tornádónál mutat, meg a spirálgalaxisoknál. Ilyenkor sérül az energia megmaradás. A másik, amikor az izegő vákum energiáját csapoljuk meg, ez mindenütt ott van, csak mondjuk nem könnyű hozzáférni, és a harmadik nagy lehetőség a csöndes nukleáris fúzió, ez a hideg vagy langyos fúzió, de ez kicsit félrevezető, mert ma forró fúzióként ugye azt a folyamatot ismerjük, ami vagy a hidrogénbomba fölrobbanásánál van, vagy mit tudom én, a nagy csillagok belsejében. De létezik ennek egy lájtosabb verziója, amit az élőlények használnak. Tulajdonképpen arról van szó, hogy atommagokat egyesítünk, és ilyenkor nagy mennyiségű energia szabadul föl, de ezek az egyesíthető atommagok inkább a könnyebbek, tehát a hidrogén, a hélium, lítium, a bór körülbelül ezen a környéken, míg ma a technikában inkább a maghasadást használjuk, persze először bomba született, mert pénz mindig arra van,
aztán a hasadásos atomreaktorok születtek meg, ilyen dolgozik Pakson is. De ezeknek óriási hibájuk az én szememben, nem is elsősorban a biztonság meg, hogy radioaktív hulladékot hagynak, hanem az, hogy csak óriási ipari létesítményben lehet őket használni, és nagyon sok, nagyon tanult ember fő kell hozzá, és drágák, beruházás igény. Tehát olyan nincsen, hogy én ezt az effektust beteszem az atomba, vagy leteszem a pincébe, és nekem fűt. Tehát csak nagy cégek férhetnek hozzá, államok, katonai szervezetek. A biológiában az a szép, az a jelszó, hogy a kicsi szép. Na most az a nagy trükk benne a fúziónál, hogy meg lehet szelidíteni egészen rafinált trükkökkel, míg a maghasadás, meg különösen a forró fúzió az úgy izomból történik, hogy nagy hőmérséklet, nagy nyomás, szélsőséges paraméterek. A biológia, az élet, az mindig a trükkökön alapul. Sokat kell gondolkozni, sok apró trükköt kell ismerni, nagyon oda kell figyelni a természetről. Zseniális, ragyogó, fineszes, de érdemes. Érdemes tanulni a természettől. És akkor a fúzióra visszatérve, tehát ugye ott a forró fúziót azt említette, az akkor, tehát hogy kell elképzelni a forró, langyos és hideg fúziót? Mi a különbség köztük, illetve milyen nagyságrendű építmény kell ahhoz, vagy eszköz kell ahhoz, hogy ezek működjenek? Hogy hol látunk esetleg ilyet manapság? Ugye a forró fúziót látjuk a napba, nem is nézünk bele. A forró fúziónak egy másik nagyon furcsa verziója, ami már inkább hasonlít a mi hideg fúziónkhoz, az a nap koronája. Kevesen tudják azt, hogy a nap felszíne 6000 fokos, és akkor azt gondolnánk, hogy a nap körülött levő gáz, hát ugye annál csak hidegebb lehet, ugye kint van az űrdermesztő hidege, mínusz 270 fok, és hát akkor itt van ez a forró tűzgömb, 6000 fokos külső hőmérséklettel, ott fortyog minden, hát akkor egyre hűl. Nem. 150 millió fok a napkoronának a hőmérséklete, és rohadtul nem értik, mióta egyáltalán ezt mérni tudják. Rohadtul nem értik, hogy na most mi az, ami fölfűti. Na most a természet itt is mutat nekünk egy trükköt, akkor abban is mutat egy trükköt, sötét energiának nevezik ezt, valami energiát termel, valahonnan nagyon sok energia jön és hiányzik a háztartásból, mert nyomja szét a világegyetemet, tágul, mint az őrült, és nem találják a forrást. Tehát ezt nevezik sötét energiának, tehát itt is van egy trükk. Nem beszélve arról, hogy a spirálgalaxisok teljesen rendellenesen mozognak, holott a gömbgalaxisok meg tankönyv szerint mozognak. Szóval van itt elég sok dolog, de itt van valami nagy disznóság a napkoronánál. De ezek magas hőmérsékletek, olyan, amit így műszakilag mi nem tudunk zsebre tenni. Mondjuk a belső égésű motor belsejében nagyon rövid időre, hát olyan 1500-2000 fokos hőmérsékletek vannak, ezt tudjuk kezelni. Ennél nagyobb hőmérsékletet már nem nagyon szeretünk, mert ott elkezd olvadni még a wolfram is, és onnantól kezdve meg vagyunk lőve. Most a fizikusok két egyébként nagyon szélsőséges paraméter mellett próbálják ezt a forró fúziót megcsípni, ahol a legalacsonyabb hőmérséklet is 800 millió Celsius fok. Hát ezt el se tudjuk képzelni, hogy milyen sok ez a 800 millió fok. És ez egy nagy szégyen szerintem, hogy abba gondolkoznak, hogy csak ilyen szélsőséges paraméter mellett. Hát ilyenkor trükkök kellenek. Hát vagy erős mágneses térbe a rapságba tartjuk a plazmát, ez a tokamak koncepció. Mi az a plazma?
a plazma, mindenki látja, a nap belső, amikor már nagyon forró a gáz és világít, az már plazma. A plazma a gyertya lángja, plazma az ősember tábortüze, a plazma a neoncsőben a gázkisüléses dolog, és minden, ami egy kicsit forró meg világít, még tulajdonképpen a wolframizó környékén is, az a híggáz, az is plazmának tekinthető. Csak hogy el tudjuk helyezni most a plazma, az a hideg fúziókban, vagy általában a fúzióknál az hol lép föl, vagy hol jelenik meg? Ugye a ilyen hőmérsékleteknél, már 1000-2000 foknál, amikor hát ilyen hőmérsékletek és energiák vannak, az anyag olyan, hogy a külső elektronhéjról lepöckölünk ilyen magas hőmérséklet mellett már egy-egy elektront, és ez már plazma. Tehát amikor ilyen jó forró valami, a plazma mindig megjelenik, az anyagnak negyedik halmaz állapota, így szoktuk definiálni, akkor, amikor már nem semleges egy anyag, már az elektronok szabadon szaladgálnak, és éppen ezért az elektron, amikor elhagyja a külső elektronhét, hátrahagy egy pozitív iont, ez már plazma. Azt kell, hogy mondjam az érdeklődőknek, hogy egy darab fém is egy elfajult plazmának tekinthető, egy darab drót, mert az elektronok mozoghatnak abba a drótba, és a pozitív ionok meg ott vannak. De ez még hideg, ezt még egy darab drótot zsebre teszünk. A plazmát nem teszünk zsebre, az már süt. Tehát akkor a forró fúziónál, ugye arról beszéltünk, hogy ez azt úgy tudjuk elképzelni, hogy a napban, ami a nap belsejében. Tehát akkor a hideg fúzió lenne az, ami... Tehát már a koronán végbe menő folyamatokat hidegfúziónak nevezhetjük, vagy az még ennél jóval alacsonyabb hőmérsékleten játszódik le? Ott olyan erős ez a folyamat, hogy ez a békés, csöndes, radioaktivitásmentes fúziós folyamat fölmelegíti 150 millió fokra a koronát akár. Szóval ott már csak hőszigetelés kérdése, hogy hol visszük el az energiát. A napnál nagy tömegek, nagy távolságok vannak, senki sem morog amiatt, hogy 150 millió fok van kint. Tehát ön úgy gondolja, most nem biztos, hogy jól értem, tehát hogy a Földön mi ezt reprodukálni tudnánk akár. Így van. Ezt a koronán végbe menő folyamatot. Az alapfolyamatot, de nem kell nekünk azt megtanulni. Mondom, a legcsodálatosabb dolog az, amit az élőlények már baktérium szinten is használnak. A hidegfúziónál, hogyha elkezdünk belemenni a részletekbe, itt pontosan milyen jellegű anyagok, vagy milyen anyagoknak kell részt venniük a folyamatban, illetve milyen energia kell hozzá, vagy hogy indul be ez a folyamat? Tehát a fúziónak az a lényege, hogy könnyű magokat egyesítünk, és egyre nagyobb és nehezebb magok lesznek, fúzionálnak. Ugye, amikor két cég összeolvad, azt is fúziónak nevezzük, tehát az összeolvadás folyamata az, ami a fúzió. Na most, veszünk például két, ha tudnánk, egy protont meg egy neutront, összerakunk, amikor azok összeolvadnak fúzióban, és energia szabadul föl. Gyakoribb az azonban, amikor egy nehéz hidrogént, ami egy proton meg egy neutron, azt mondjuk egy még nehezebb hidrogénnel, ahol egy proton, két neutron van, ezt tríciumnak nevezik, ezt összenyomják. A hivatalos fizikában, a lézeres fúziónál, meg a tokamaknál, ezek milliárdos forró fúziós berendezések, ezt próbálják elérni, úgy, hogy mondjuk 800 millió fokra fölmelegítik ezeket a hidrogénizotópokat, és ilyen nagy hőmérsékleten már olyan gyorsan száguldanak ezek a magok, hogyha tök véletlenül találkoznak, és összeütköznek egymással szembe rohanva, akkor az elektromos magok körül levő elektromos taszító teret is le tudják győzni,
emiatt kell ez a rohadt magas hőmérséklet, és hogyha éppen szembe találkoznak és legyőzik ezt a taszító erőt, akkor összeolvadnak, és nagyon sok energia szabadul föl. Részben hát gamma-sugárzás, részben a keletkező neutron, meg a rádióaktív termékek mozgási energiájával. Tehát ezeknél ez a forró fúzió. Tehát ezeknél a kísérleteknél akkor ahhoz kell óriási energia, hogy a fúzió létrejöjjön, tehát az ütköztetéshez. És van erre esetleg valamilyen kevésbé energiaigényes megoldás? Hát ez a hideg fúziónak a törekvése. A hideg fúzióban az az alapvető trükk, a klasszikus, jól ismert hideg fúzióban, hogy semlegesítsük valahogy ezt a taszító hatást, mégpedig úgy, hogy tehát ez a töltés árnyékolásnak nevezik ezt a szakmai nyelven, dugjuk el például a palládium nevű fémnek a fémrácsába a hidrogén izotópokat, mert ott az elektron körülötte levő elektronfelhő egyszerűen semlegesíti. És valamiféle trükkel így, ugye, hogyha leárnyékoltuk ezeknek a taszító elektrostatikus terét, akkor gerjesszük meg úgy, hogy rezegjenek ezek a hidrogén izotópok, és akkor ütközzenek egymásra sokkal kisebb hőmérsékletnél. Na most a legjobban ismert trükk, hogy egy palládium elektródba, mint a szivacs, úgy issza föl a hidrogént, itassuk föl a hidrogénizotópokat, például a nehéz vizet, és ez nagyon egyszerű műszakilag. Vegyünk nehéz vizet, ez egy löty, ez víz tulajdonképpen, és dugjunk bele két elektródot, legyen a katód, a negatív elektród, az, ami fölissza a palládium, ami fölissza ezeket a hidrogénizotópokat. A másik egy platina elektród nem vesz részt nagyon a folyamatban. Tulajdonképpen a hidrogén, a nehéz hidrogénizotópok kiválnak itt, és azok a kristályrácsba hát elnyelődnek, és néha-néha, és nem igazán tudták, hogy miért, hogy néha megindul a folyamat, néha nem. Ez az a úgynevezett klasszikus hideg fúzió, ami abszolút nőies, idegesítően nőies, néha működik, néha nem. Az a probléma, hogy 1001 paraméter van, amit kézbe kéne tartani, de nagyon nehéz megmérni. Tehát van, akinek szerencséje van és sikerül, van, akinek nem. Na most nekünk ez a 90-es években sikerült ez a folyamat. Ez a dolog úgy történt, hogy hát engem érdekelt, a KFK-ba dolgoztam, és megkeresett engem anno a Széles Gábor személyesen, hogy a Videoton finanszírozna egy ilyen kísérletet. És valójában kaptam is rá némi pénzt, összeszedtem egy nagyon jó kutatói csapatot régi KFK és kollégánk közül, és béreltünk egy picike helységet. Én elmentem a Lozani Műszaki Egyetem könyvtárába és Japánba egy konferenciára. Összeszedtem a legjobb ötleteket. Egy se volt a sajátom, de mind önmagában nagyon jó ötlet volt, és mindenki csak a saját ötletéhez ragaszkodott. Nekem, mivel nem volt ugye egóm és saját ötletem, megláttam, hogy mi az, ami nagyon jó. 4 ötletet összegyűrtem, és 3 hónap alatt fölépítettük a labort, és újabb 3 hónap alatt a 4 egyenként zseniális effektus együtt ragyogóan hozta az effektus, de ragyogóan. És mentünk nagy boldogan a Széles Gáborhoz, hogy működik az effektus. A fele annyi idő alatt, negyed annyi pénzből íme itt van az eredmény, elindulhatunk a intenzívebb kutatás irányába,
És akkor nagy pechünkre, amit még én nem éreztem, hogy pech, Széles Gábor megkapta az Ikaruszt, ami az egy óriási magyar cég volt, akik ma született, mostanában születtek, azok nem is hallottak róla, a Közép-Európa legnagyobb buszgyára volt, 20 000 emberrel, óriási ipari kapacitása volt. De ezt megkapta a Széles Gábor, és onnantól kezdve ebbe teljesen elmerült, minden idegszála e körül mozgott. Ilyen harmadrendű, negyedrendű részeges kollégának odaadta ezt a projektet. Őket meg ez marhára nem érdekelte, nekik az volt a fontos, hogy a következő negyed évben mennyi a profit. Én nem tudtam azt megígérni, hogy a következő negyed évben ez már profitot hoz. Innentől kezdve még csak azt sem mondták, hogy szevasztok, egy büdös vasat nem kaptam, és a telefonjainkra nem kaptunk sose választ. Ennyi. Ráadásul az egyik cikkében azt is olvastam, hogy a videótonnál folytatott kutatások eredményét is elvették. Elvették, így van. Tehát bekérték az összes berendezésünket, az összes elektronmikroszkópos felvételt, anyagvizsgálati eredmény, mindent elszedtek tőlünk. Ezen kívül én nem tudom, hogy véletlen volt-e, de amikor az első sikeres kísérletek megtörténtek, engem a 22-es buszon a déli 12 órakor két tagba szakadt ember agyba főbe vert. A hajszálon múlott, hogy nem tudták beroppantani a nyakamat, mert éppen hideg volt és sáv volt rajtam. 20 ember ott ült a buszon. És hát az mentett meg, ez a sár meg, hogy az egyiket tökön rúgtam, aztán jött a sofőr meg a rendőrség, de a rendőrség ejtette az ügyet egyébként, azt mondták, hogy nem történt semmi. Még fél évig kék-zöld volt az arcom, szemüvegem összetört, csupa vér volt az arcom, mert hát ugye, ahogy beöklözték a üvegből készült szemüvegemet, stb. És rá pár nappal megölték ennek a kis folyóiratnak a főszerkesztőjét az Egyesült Államokban, a Eugene Mallowayt, aki nagyon hangosan hirdette, hogy a hidegfúzió a jövő energiaforrása, és ekkor megvonták a kutatást a sok amerikai kutatótól, tehát ekkor szerintem valami összehangolt dolog volt a háttérben, amit én nem tudok, de ezekből az apró dolgokból az, hogy mindegyszerre történt, és a világ számos országában, Japánban ekkor vonták meg a Mizuno-tól a kutatási lehetőséget, akkor, mondom, megölték ezt a barátomat, a Mallowayt, a három amerikai kutatótól ekkor vonták meg a kutatási pénzeket, tehát valami a háttérben ekkor történt. És ezt lehet esetleg tudni vagy sejteni, hogy ezek az anyagok, tehát kutatási anyagok hova kerülhettek, vagy hogy ki lehetett, persze, hogy ki lehet mögötte, azt csak tippelni lehet, de hogy az anyagok még meg lehetnek valahol, vagy ezt szándékosan megpróbálták megsemmisíteni, erről van esetleg valamilyen információ? Fogalmam sincs, és ekkor tulajdonképpen az energiaárak nagyon alacsonyak voltak, és nem sokára ezek az alternatív lehetőségek ugye mind elhaltak, és nem sokára a kőolajára fölment a csillagokba, az Al Gore-t megbuktatták a választási csalással, George Bush az olajiparnak a bábja megnyerte az Egyesült Államokba a választást, $3 trillió elkezdődött az afgán és az iraki háború, nem kell mondanom, és az olajára fölment a csillagos égbe, össze is roppant a világgazdaság, mert soha sehol ilyen magas árakkal nem lehet egy stabil világgazdaságot csinálni. Tehát ennyi. Tehát az a sejtésem, hogy ez az olajipar érdekében történt. Olyan apróságok azért nyilvánosságra jutottak például, hogy az olajipar a parafin árát is egyezteti, azt is kartellezik. A MOL-t, még a reakciós Népszabadság is megírta, hogy a MOL-t is megbüntette az Európai Bizottság a parafin kartellezés miatt,
pedig a parafin az csak a gyertyába, meg a rágógumiba kell, tehát az egész mondjuk szart nem ér. De még ebbe is kartelleznek, és ez az úgynevezett a kék szoba, és minden évben összegyűltek a kartel bizottság tagja, és megbeszélték, hogy na a parafinára abban az évben mennyi lesz. Na most azt akarják nekünk bemutatni, vagy beetetni az Unió is, hogy ezek az emberek nem is ismerik azt a szót, hogy benzin. Mert itt a kartelezés csak a parafinról szól, a padlóvigszolásról, meg a rágógumiról. Ennyire hülyének néznek. Említette azt a kísérletet, hogy ugye van egy anód, egy katód mögé, gondolom, tehát ilyen házi barkács felje, hogy kell ezt az egész folyamatot a továbbiakban elképzelni? Tehát ugye az elején, hogyha jól értem, akkor az anód katódra feszültség érkezik, ugye a hidrogén az a palládium kiválik, de azonnal föl is issza az a fém. A palládium egyébként platina csoportban, nemes fémekbe tartozik, majdnem olyan drága, mint a platina, tehát aranyárával vetekszik. Éppen ezért például a saját kísérleteinkben mi nem is használtunk nagy platina vagy palládium tömböket, hanem volt nekünk egy kollégánk, aki az ELTE-nek a néhai réteg fizikai laborjában dolgozik, ami a Szász András professzor vezetésével ment, rendkívül jó csoport volt, azt az ELTE-n felszámolták azonnal ekkor ezt a csoportot. Mi rendkívül vékony mikron vastagságban használtuk, tehát olcsó volt. Mi azt csináltuk, elmondom most, 15 évvel lejárt a titoktartásom most. Tehát egy porózus kerámia lapra fölvittünk egy vékony rézréteget, pár mikront, az csak a ragasztó, az a malter, az tapasztó volt. Akkor erre került egy nagyon vékony palládium réteg, és erre raktunk egy nagyon vékony nikkel réteget. Ennek az volt az oka, hogy a palládium, amint megszívja magát hidrogénnel, nehéz vagy könnyű hidrogénnel, megduzzad, és elkezd repedezni. És a repedéseken meg visszamehet a hidrogén, tehát nem lehet nagyon megetetni. Ha viszont egy puha nikkel réteggel letakarjuk, akkor földagadhat rohadtul, és ez a reakció beindulhat. De van ennek a úgynevezett klasszikus hidegfúziónak egy óriási hibája, az, hogy mivel lötyben, tehát egy vizes folyadékban történik az egész, normál atmoszférán a hőmérséklete véges, mondjuk 100 foknál elkezd forni az egész, és éppen ezért hát a használhatósága ugye véges. Be lehet az egészet nyomni, vagy zárni egy lezárt edénybe, és akkor nagyobb nyomáson föl tudunk menni mondjuk 200 fokra, 300 fokra, de akkor is véges. Mi tulajdonképpen a lényeg határáig jutottunk el. Szépen működött nekünk ez a folyamat, a YouTube-on föl is van rakva a Tűrhetetlen Találmányok című egy órás dokumentumfilm, ami a Tiltott Találmányoknak a folytatása, ott meg lehet nézni, a Dugasz Jancsi barátom beszél erről a dologról. Még a bezárás előtti napokba vettük föl ezt tulajdonképpen, de itt nem lehet nagyon nagy hatásfokot elérni, mert a hőmérséklet limitál minket. Ez az effektus valahol tulajdonképpen a 300-400 fokot jobban szereti. Tehát hiába szedték el annak idején a Videoton főnökei tőlünk az összes mérési meg konstrukciós eredményt, azóta hát én jártattam az agyamat, olvastam a folyóiratokat, és rájöttünk, hogy egy sokkal jobbat lehet csinálni. Tehát az új folyamatunk az sokkal magasabb hőmérsékletű, valahol 1500-2000 fokon zajlik le, és tulajdonképpen
legalapvetőbb demonstrációt otthon, mikrosütőbe, olcsón bárki meg tudja magának csinálni. Igaz, hogy az csak belépő lesz, az csak arra jó, hogy 10 perc alatt magának csinál valaki egy fúziós reaktort, ez még nem veszélyes, nem radioaktív, csak akkor kezd mondjuk, vagy akkor lehet valami némi kis gyönge radioaktivitás, ha azért megérti, hogy mi a lényeg, és teljesen átbuherálja az egészet. Most ettől óva intek mindenkit, csak egy jó felkészült villamosmérnök, meg fizikus, meg mérnök csapatnak ajánlanám, hogy ottan mindent átbuheráljanak. Mi ezt megtettük, a miénk sokkal jobb hatásfokú, 100-szor olyan jó, de az alapvető dolgokat mindenki látja, vagy láthatja, annyi az egész, hogy a legprimitívebb módon, elmondom, hogy lépésenként hogy van. Legprimitívebb módon úgy csinálhatunk magunknak fúziót, hogy vesz az ember egy fapálcikát, kihegyezi, meggyújtja, és amikor parázslik a vége, beteszi a mikróba valami kis állványkába, mondjuk egy darab gyertyába, vagy porcelánba, akármilyen szigetelő anyagba, vagy egy fadarabba beleaplikálja. Beteszi úgy nagyjából a közepére, nagyjából 5-6 centire a mikrohullámú sütő doboz aljától. Becsukja, ráindítja, és akkor azt fogja látni, hogy a parázsló fapálcika csúcsán egy ilyen kis gömböcske jelenik meg. És ez a gömböcske esetleg elkezd nőni, és felszalad a plafonra, és ott zümmögnek. Ez a legprimitívebb dolog. Ez 30 másodperc, de ez már hideg fúzió. Ennek nincsen veszélye? Tehát ezt mondjuk ki lehet otthon próbálni? Vagy? Nyugodtan, ennek semmi veszélye nincs. Következő fázisa ennek, hogyha erre a kis kísérlet, erre a vacakra ráborítunk egy kis befőttes üveget, normál befőttes üveg, bezárjuk a plazmát, sokkal erősebb lesz a jelenség, a hangjelenség is, megkezdődik egy rezonancia. Ennek az a hátulütője, hogy a keletkező nagy-nagy hő miatt 30 másodpercen belül fölrobban a hőfeszültség miatt a befőttes üveg. A következő lehetőség, hogy az ember pirex üvegcsőből levág egy darabot, mondjuk a 30 mm átmérőjű csőből, és egy ilyen 5-10 centis üvegcső darabba bezárja ezt a parázsló, fapálcika véget. Ennél is jobb akkor a dolog, ha nem pirex, ami hőálló üvegnek van mondva, de 600 foknál már elkezd langyosodni. Hát még jobb, hogyha kvarc üveget szerzünk, ez már drága, itt-ott föllelhető. Levágunk, mit tudom én, 25 mm átmérőjű üvegcsőből egy 10-20 centis darabot, és akkor vízszintesen betesszük a mikróba, és egy pici szénport, faszénport mindenütt lehet szerezni, vagy grafitport beszerzünk, egy grafit ceruza belet még esetleg ráteszünk. Ez tuti működik. Tehát ez az, amit mondjuk, ez a végső határ, amit otthon magának bárki megcsinálhat. És ekkor lesz neki otthon langyos fúziója, nevezzük ezt langyos fúziónak, ott bent a kvarc csőbe mondjuk, a belsejében van 2500 fokos hőmérsékletet átlagosan el tud érni. Ezt úgy kell elképzelni, hogy itt azért nagyon bonyolult folyamatok indulnak meg. Hát egyrészt ez egy úgynevezett poros plazma, itt nanotechnológiai folyamatok indulnak meg, szén-nanocsövek képződnek, aminek a vezetőképessége, a részvezetőképességének mondjuk az ezerszerese. Ilyen
trükkök sora indul el a fizikában, és ezért jön ez a furcsa folyamat, tehát ez úgy kívülről nem látszik, de zseniális dolgok indulnak meg, de ezzel elér a lelkes amatőr a végső határokig körülbelül. Innentől kezdve egy nagyon nagy szakadék van a lelkes amatőr és a profi között. Innentől már teljesen át kell az egész berendezésnek a szabályzását alakítani. Tehát ez már nem egy ilyen pár perces interjúnak a tárgya, és innentől kezdve esetleg veszélyes is lehet. Viszont önök profik, és ugye 96-ban nem hagyták abba a kísérleteket, hanem azóta is folytatják ugye a kísérletezést. A folyamat során energiát tudunk kinyerni. Ez nagyságrendileg, hogy kell elképzelni, tehát mennyi energiát kell befektetnünk, illetve mennyi energia ennek a folyamatnak a fenntartása, és mennyit tudunk kiszedni ebből az egész folyamatból? Hát mondjuk azt kellene elképzelni, hogy belemegy egy kilowatt vagy két kilowatt elektromos energia, és ennek mondjuk ilyen a 30-szorosa részben kémiai energia formájában, tehát befújok széndioxidot, és a széndioxidot a keletkező hő szétveri. Például vagy vízgőzt, és akkor hidrogénre meg oxigénre bomlik ilyen eljárást, vagy atommagok átalakulnak, és akkor ez is alkalmas arra például, hogy veszélyes hulladékot így semlegesítsünk, de tulajdonképpen energiatermelésre alkalmas ez a folyamat. Vagy hőt termelünk, vagy teljesen átszabjuk az egész berendezést, és mindenféle trükkös plazmarezonanciákat kezdünk felhasználni, és akkor közvetlenül elektromos energia formájában lehetne majd ezt a folyamatot felhasználni. És az a gyanúm, hogy a 30-as években ez meg is történt. Tesla a véleményem szerint ezt az effektust megtalálta. Írtam is erről a Borotva Élen című könyvemben, le is írtam, ott van ez a szén, meg minden, hogy ez a dolog hogy működhetett. És ez a példa, amit ön mondott, tehát, hogy 1 kilowatt energia, 1-2 kilowatt energia megy be, és annak a 30-szorosa jön ki, ez már az a jelenség, amit említett korábban, hogy ilyen 1000-2000 fok körül, tehát ez a magas hőmérsékletű eszköz lehetne, vagy szerkezet lehetne, ami ezt meg tudná valósítani, és maga a folyamat mennyire szabadulhat el, mondjuk, tehát mennyire lehet ezt kézben tartani, esetleg veszélyes lehet-e, mert azért itt nagy energiák keletkeznek. Tehát ha a dolog nagyon szelíd olyan szempontból, hogyha a fenntartó és irányító energia megszűnik, akkor abban a milliomod másodpercben leáll a folyamat. Tehát ez egy vezérelt és nem önmagától elszabaduló dolog, ez az egyik előnye. Ugye a mostani maghasadásos atomerőművek azok olyanok, hogyha jön valami baj, cunami, vagy egy pár titkár elkezd hülyéskedni, és kiiktatják ugye a védőberendezéseket, akkor gond van. Itt nincs ez a probléma, ha valami meghibásodik, sokat bosszankodunk miatt, azonnal leáll az egész dolog. Tehát ilyen szempontból ez a rendszer jó. És ez mondjuk mit jelenthetne a mindennapi ember életében? Tehát hogy tudná ezt elképzelni, hogy hova épülhetne be? Tehát többfajta verziója van. A miénk a mondjuk közepes hőmérsékletű forró plazma, de hát forró. Hát a 100 millió fok is forró, meg a 2000 fok is forró. Mi ezt inkább éppen ezért langyosnak mondanánk. Hideg, ami folyadékkal történik, ugye, amiről beszéltem, hogy elektrolízis, az a klasszikus hidegfúzió. A miénket inkább langyosnak apostrofálnám ahhoz képest ezen a skálán, de van ennek egy átmeneti verziója, amit én Higg plazmának neveznék, ez olyan 500 Celsius fokon. Ez mondjuk elsősorban arra lenne jó, hogy a háztartásokat fűtsenek. Tehát ilyen, van egy cső, benne van egy por, ezt fölmelegítjük először üzemi hőmérsékletre mondjuk 300 fokra, és utána már csak az a dolgunk, hogy
áttoljuk rajta a hűtőközeget, és egy ilyen 10-15 kilowattal szépen eldurzsol egy fűtési szezont végig viszne mondjuk 20 forintos anyagköltséggel, és az önköltségi díja egy ilyen berendezésnek, és hangsúlyozom, hogy ennyi nem lehet azért majd megkapni, de sorozatgyártás esetén becslésem szerint olyan 100 000 forintért meg lehetne csinálni ezt. Mert hangsúlyozom, nem maga a reaktor, a fűtő része kerül ennyibe, de kell hozzá szivattyú, szabályozás, a nyomástartó rendszer, mire az ember ezt összerakja, kijön ez a csekk, de tulajdonképpen egy mai földgáz fűtéses korszerű jó hatásfokú kazán is belekerül ennyibe. Tehát ezt úgy nem éreznénk meg, viszont kapnánk cserébe megbízhatóságot, fenntartható fejlődést és olcsó üzemeltetést. És ez az utóbbi is fontos. Nem mindegy, hogy mit hagyunk az utódainkra, szemétkupacot, vagy pedig azt, hogy fiam, itt van ez a kazán, évente 5000 forintért kicserélik neked benne az üzemanyagot, és aztán télen is meleg van otthon. És azt lehet ugye esetleg képzelni, hogy ezt a hőenergiát valahogy át tudja még a háztartás alakítani, akár elektromos árammá? Hát ugye vannak a reverse Peltier effektusok, vannak, amikor alacsony, hát 200-300 fokos hőt közvetlen villamos energiává lehet alakítani. Ezek ilyen félvezetős kütyük, néhány száz wattot talán meg lehetne oldani, de mondom, van a Tesla féle lehetőség, akkor alacsony nyomással, plazmarezgésekkel meg lehetne közvetlenül villamos energia formájában csípni a kijövő energiát. Ez drágább lenne újra megkutatni, de hát végül is én úgy gondolom, hogy egy 500-600 millió forintos cech lenne, tehát nem olcsó, de megoldható. Én viszont azt gondolom, hogy az energiánk nagy része az nem villamos energia, amit felhasználunk, hanem hő. Az iskolák, kórházak, lakótelepek, fűtése, tehát hő. Utána kevesebb villamos energia kell, és aztán speciális kémiai reakciókhoz meg kell ez, meg az, meg amaz. Ez a langyos fúzió pedig közvetlenül alkalmas arra, mondjuk 600-800-900 fokon kiszednénk a hőt, egy külső égésű motor, Stirling motor, Tesla turbina, stb. Sok lehetőség van. Vagy egyszerűen átnyomok rajta a vízgőzt, a vízgőz fölbomlik ilyen hőmérsékleten durranógáz belemegy egy belső égésű motorba, és úgy is tudom használni. Visszatérve mondjuk a háztartásokra, házi eszközökkel, házi barkács módszerekkel van értelme egyáltalán most jelenleg a mai tudásunk szerint nekifogni, megpróbálni azt elérni, hogy egy ilyen rásegítő rendszert mondjuk valaki beépítsen a háztartásában? Nem. Ugye házilag még körömollót se csinálunk, pedig az egy marha egyszerű dolog, csak próbáljon meg valaki jó minőségű körömollót otthon csinálni, aztán a karóráról már nem is beszélek, akkor az első fogaskereket ki kéne magának vágni, akkor nem. Tehát ahhoz, hogy ez a dolog igazán jó, használható és működhethető legyen, ahhoz igen magas szintű plazmafizikai ismeretek, nukleáris ismeretek kellenek. Ez otthon a háztartásban nincs meg. Mindenkit óvnék attól, hogy ő maga elkezdjen ilyen dolgokat kutyulni. Hát a háztartásban, kiskertben meg lehet csinálni, mit tudom én, a sárgarépát lehet termeszteni, ezt ad meg nyulat, persze eddig el lehet menni,
De azért a biotechnológiában, meg jó keresztezés, stb. Otthon se csinál magának mindenki, hanem elmegy a vetőmagbódba és megveszi. Ez a berendezés rendkívül technológia és know-how igényes, rendkívül. Tehát itt nem az a gond és a plusz, hogy valami nagyon drága és nagyon beruházás igényes, hanem nagyon gondolkodás igényes. Ezért lenne alkalmas elsősorban például Magyarországon tömeggyártásra, mert nálunk megvan a parlagon hagyott agyagtömege, a magyar kis és közepes vállalatok tökéletesen alkalmasak lennének a tömeggyártásra. Egy apróság hiányzik, a tisztesség meg az akarat, ami mindig is a legnagyobb hiányzik volt. Tehát ön azt mondja, hogy jelenleg Magyarországon megvan az az eszközkészlet is. Abszolút. Megvan a tudás, meg is lenne a tudás hozzá, megvannak a jó szakemberek, csak egyszerűen nem vállalható föl. Így van. Tehát például a debreceni Atommag Kutatóintézet tökéletesen alkalmas lenne, minden megvan. Elvileg a KFK-ban is van plazmafizikai osztály, akik forró fúzióval foglalkoznak, minden eszköz megvan rá, tehát a pénz is megvan rá, az agyak is megvannak, csak éppen arra álltak rá ezek az emberek, hogy nehogy már hideg fúzióval foglalkozzunk, inkább azt az évi 100 milliót forró fúzióra fordítsuk, ami egyébként tökéletesen eredménytelen. Idestova 40 éve kutatják intenzíven, ugyanolyan nullán vannak eredmények szempontjából, mint 30 éve. Viszont arra nagyon jó, hogy értelmes emberek agyát lekössék, azt gondolják, hogy ők valamit csinálnak, közben az olajért akkora pénzeket, olyan pofátlan pénzeket el lehet kérni, amennyit nem szégyelnek. Tehát én azt gondolom, hogyha azt a kérdést tesszük fel, hogy kinek az érdekében, tökéletesen látszik, hogy az olajipar érdekeit szolgálja az, hogy most a forró fúzióba tömik bele azt a pénzt. Akkora baromságok vannak itt, például Szegeden föl fogják építeni ezt a bizonyos gyors lézert, vagy óriás lézert, azzal a fölkiáltással, hogy majd rákutatásra, meg fúziós kutatásra milyen jó lesz. Ez azért érdekes, mert rákban, daganatos betegségekben meghalnak, mit tudom én, Magyarországon évente 40 ezeren, többen, mint valaha, mióta kutatják, egyre többen. És ezekkel a módszerekkel biztos nem. És hiába lesz femtoszekundumos lézerünk, azzal fúzió nem lesz. De abból annak a pénznek az icipici töredékéből a prototípust meg lehetne csinálni, és utána gyakorlatilag ingyen lehetne üzemeltetni, nem megvásárolni, de üzemeltetni ezeket a berendezéseket. Tehát a jelenleg melegfúzióval foglalkozó kutatók, azok ön szerint nyitottak lehetnek később, vagy nyitottak lennének átérni a hidegfúzióra, vagy ez vallási kérdés, vagy mi az, ami őket ott tartja? Ez vallási dolog. Néhány évvel ezelőtt ezt az effektust az akkori, egykori partnerem, kollégám az valahogy elérte, hogy maga Gyurcsány Ferenc fogadja, kétszer fogadta személyesen, személyes kapcsolatok segítségével. És Gyurcsány Ferenc ugyan nem értett a plazma fizikához, de én írtam egy háromoldalas összefoglalót. Ilyenkor jön a reflex, hogy na, akkor hívjuk le a KFK-ból a szakértőt. És a forró fúziós kutatási osztály vezetője, Zoletnik Sándor, lement a kollégámhoz, hogy na, hát megnézni.
de nem engedte, hogy bekapcsolja a berendezést, ahelyett elkezdett vele habzószájjal üvölteni, hogy mit gondol, maga akar ezért pénzt kérni, holott nekünk nem jut elég pénz a kutatásra, maga, akit nem ért ehhez, ezzel a kis szarral akarja itten átverni a politikusokat. Tehát egy forrófúziós kutató fejébe a tudomány meg a fúzió úgy működik, hogy mindennek legalább 3 emelet magasnak kell lenni, körülbelül 2 milliárd dollár alatt egy berendezés semmit nem ért, és az hülyeség, hogy és egetverő szélhámosság, baromság, hogy ezt valaki meg tudja csinálni, pecsétes köpenybe, egy szar kis sufniba. Most erre én azt mondom, hogy ezért érdemes a biológiától, az élettől tanulni, mert ezt egy baci megcsinálja, és az sokkal jobban, mint mi. Tehát azt mi nem tudjuk überelni. Persze, mi kezdők, kiskezdők vagyunk a bacihoz, meg az élesztő gombához képest, de amit mi csinálunk, az már a háztartásban használható lenne. Tehát ők, hogy visszatérjek és válaszoljak, automatikusan eleve kizárják, hogy ez a műszaki folyamat másként megoldható. Egy fizikus mindig izomból gondolkodik. Úgy gondolkozik, hogy ugye, hát hogy működik a hidrogénbomba? Úgy kezdődik a recept, hogy védj egy atombombát, gyújtsd be, és a fölrobbanó atombomba majd elindítja a fúziót. Legalább legyen 800 millió fokot. A mérnök nem így gondolkozik. A mérnök úgy gondolkozik, hogy na, hol lehetne itten a sorok között valamit csinálni? Hogy építhetnék, mint a Matyóska babát, ugye, rezonanciát, rezonanciát, rezonanciára, és hogy lehetne ezeket az erős taszító tereket leárnyékolni. Tehát a mérnök mindig gondolkozik egy hónapot, egy évet, a fizikus meg van sok pénzünk, majd nekünk van erőnk, és a politikusoktól mi összeszedjük a pénzt. Én azt is el tudnám képzelni, hogy összefognak, mit tudom én, kis és közép vállalkozók, és összedobják azt a kb. 200-300 millió forintot, ami a megszólalási küszöb arra, hogy eljussunk egy prototípusig. Ha szabadjára engedni a fantáziáját és a távolba, így elképzelni, hogy mondjuk 5 éven belül megvalósul az első ilyen készülék, akkor mondjuk mit tudna elképzelni 50 év múlva? Ez mennyire nagy jelentőséggel bírhat? Hát annyiban, hogy gyakorlatilag a szénbányászat megszűnik, a hőerőművek azok átalakulnak, mondjuk ilyen fúziós áram, tehát fúziós erőművekké, tehát egyrészt hálózaton keresztül olcsó villamos energia jöhet be, viszont a fűtésre azt gondolom, hogy teljesen általánosan elterjedne ez a módszer. Ebben az esetben az az ember, aki most mondjuk hát olyan 180 ezer forintot keres havonta, és gyakorlatilag a rezsire olyan sok pénzt költ, hogy úgy kultúrára, meg utazásra, stb. Nem nagyon marad, akkor egészen emberi körülmények közé kerül. Tehát a lakása olcsóbb lesz, mert a téglát olcsóbb égetni, és olcsóbb odavinni a téglát. Nagyon olcsó lesz. Olcsó lesz fűteni a lakását természetesen, és az emberek zsebébe 5-6-szor annyi pénz marad, mint eddig. Ez a szolgáltatások és az egészségiparnak olyan új lehetőségeit indítja el, hogy igényeik lesznek az embernek. Tehát nem 2 hétig megy el nyaralni, hanem mondjuk 3-4 hónapra. Tehát az idegenforgalom megnőtt, teljesen természetes, hogy valaki télen elmegy síelni, nyáron meg 2 hónapig nyara, mondjuk, és nem kell 12 órát dolgozni, hanem
hatott, szinte ilyen kommunista utópia lenne. Ettől persze félek egy kicsit, mert ilyenkor mindig az adóhivatal azonnal nyerekbe pattan, és a helyzet magaslatára hág, és akkor valahogy elkezdik a hőt adóztatni, vagy mit tudom én, a fényt, vagy a levegőt. Ebbe innovatívak rohadtul. Viszont egyszerűen nem lehet az embereket már úgy nyakon adóztatni, mint most például az olajjal vagy a földgázzal. Az államnak a szerepe csökken, nem kell annyi hadsereg, mert az olajért már nem érdemes harcolni. És lenne ennek az általunk felfedezett vagy kidolgozott mondjuk langyos fúziónak egy másik nagyon fontos aspektusa, hogy ez a rezgő plazma igen hatékonyan úgynevezett Tesla-féle skaláris longitudinális hullámokat tud kelteni. Ez a fizikában az 1890-es évek óta módszeresen mellőzött dolog, pedig egy évbe fedezte föl Nikola Tesla ezt a fajta mondjuk rádióhullámot, a Hertz-féle transzverzális hullámmal együtt. Tehát csodálatos, de egy időben született. Hertz győzött a primitívebb transzverzális hullámmal. Tehát amikor ugye megy a hullám, bedobunk egy tó felszínére egy kavicsot, és látjuk, hogy így terjed a hullám, de közben föl lemegy. A hanghullám az viszont másként, így terjed a hullám, és előre-hátra jön a rezgés. Na most ez elektrodinamikában is megvan, ez a rezgő plazma ilyet is kibocsát magából, és ez az egyik gond, ami az ilyen profi berendezések méretezésénél nekünk fölmerült. Óriási probléma, nagyon-nagyon nőiesen kezd el viselkedni a plazma, tehát működik, odébb toljuk 5 mm, puff, vége az egésznek. A tanított fizika alapján érthetetlen, hogy itt működik, ott nem működik. Miért? Tehát ezek a háttér dolgok, ezek fontosak, és a Tesla hullámokkal azért nem jó újat húzni, hosszú időn keresztül annak vannak biológiai hatásai, de mi tudjuk, hogy kell kezelni. Viszont van olyan jó hatása, és erre a 20-as években jött rá egy Raymond Rife nevű amerikai orvos, de ezek a hullámok például vírusokat, bacikat szelektíve el tudnak pusztítani. Tehát jön egy influenza járvány, akkor valaki, mit tudom én, fölfekszik az asztalra, alatta végig húznak egy ilyen rezgőplazmás masinát, megfelelő frekire beállítva, tuti, hogy kiirtja belőle azt a vírust, így például hát lehetne herpes vírust, influenza vírust, de AIDS vírust is írtani. Sőt, hát a vírusok daganatos betegségeket is okoznak, például a papilloma vírus, most már ismert, hogy méhnyakrákot okoz hosszabb időn keresztül, sőt, azt arról is írnak, hogy a herpes vírus a folyamatos felülfertőzöttség miatt 20 év alatt például agydaganatot hoz össze. Na most, hogyha ezt meg tudnánk előzni, rendszeresen úgy kipucolnánk az embereket, akkor a daganatos statisztika sokkal jobb lenne, kevesebb ember halna, meg egészségesebbek lennénk. Tehát ez az orvosi aspektus. Csak ugye baromira nehéz ugye előállni, hogy kérem szépen, hát én meg tudom oldani a föld energia gondjait, de ugyanakkor ugyanazzal a berendezéssel rákot is tudok gyógyítani. Erre mindenki azt mondja, hogy na hát ekkora baromságot még nekem nem mondtak. Holott tulajdonképpen ugyanannak a dolognak egy másik verzió, több-több más berendezés kell persze hozzá, de megoldható. Megoldható, és ez mutatja, hogy milyen hatalmas lehetőségek vannak akkor, ha az ember figyel a természetre. Ezzel kapcsolatos kérdés lenne még, hogy az építőiparban esetleg milyen új fejleményeket látna, illetve az egyik cikkében
olvasható, hogy ön nem nagy híve ezeknek a mai megújuló energiaforrásoknak. Miért van ez? A mai megújuló energiaforrás az a szél meg a nap. Na most ezekben az esetekben a harmadkészből kapunk fúziós energiát, mert amit így megújulónak gondolnak, az is napenergia. Csak a szélnél ugye a fúziós energia az úgy jön hozzánk, hogy a nap fölmelegíti, mit tudom én, Afrikában a földet, akkor ott van egy felszálló légáramlat, a sarkvidékről elindul lefelé a levegő, megy a sivatagból, fölemelkedik, hát vannak ilyen cellák. És közben mondjuk átrohan Skócia partvidékein, és akkor oda tesznek egy ilyen nagy szélkereket, ami a szélmalomnak egy verziója. És akkor az ott villanyt csinál, azt pedig el lehet adni. Most miért nem jó, hogyha ez a fúziós energia közvetlenül az én garázsomba vagy a pincénbe dolgozik? Tehát miért így oldjunk meg valamit, amikor sokkal egyszerűbb? Hát a napenergia meg ugye, amikor nekünk nagyon kéne a napenergia, akkor nem süt. Mert hát télen kéne, télen meg esetleg 3 napig nem is látjuk a napot, vagy akár van olyan, hogy egy hónapig nem süt ki a nap. Tehát ez a probléma. Egy másik cikkében viszont említette, hogy a CERN kutatóközpont is ön szerint nem biztos, hogy egy megfelelő beruházás, mert úgy ugye nagyon drága, és hogy olyan dolgokkal foglalkoznak, amik valószínűleg nem hoznának akkora előrelépést, mint akár a hidegfúzió. Ezt miért gondolja így? Ugye egy átlagos háztartásban, ha a gyerek éhes, kiukadt a tető és csöpög a víz, a másik megbeteg, akkor az asszony ne körömlakra költsön, a férfi meg ne sörre költse a pénzt, hanem csinálják meg a tetőt, adjanak enni a gyereknek, és vigyék el orvoshoz, vegyék meg a gyógyszert. Tehát én azt gondolom, hogy addig, amíg a legfontosabb kérdéseinket meg nem oldjuk megbízhatóan, és ez a fenntartható fejlődés, hogy minden embernek adjuk meg az emberi méltóságot, az emberhez való tisztességes élethez való körülményeket. Ne pondróként, bogárként éljük éhezve az életünket, és ha lehetne, talán még jobb állapotba adjuk vissza ezt a bolygót az utánunk következőnek, mint ahogy megkapjuk. Tehát ezek a prioritások az én szemembe, és le van szarva a higgbozon egyrészt. Másrészt pedig én azt gondolom, hogy ez egy arcpirító baromság és parasztvakítás, amit itten beadnak nekünk a látszattudományként, hogy na most szuper húr elmélet, ez már áltudomány. Zaftos áltudomány az egész, mert bizonyíthatatlan, kísérletileg ellenőrizhetetlen, de mondom, az igazán arcpirító az, és nagy-nagy szégyen, hogy nem a legfontosabb dolgokra koncentrálunk. Nekünk most itt több százmillió éhes száját kellene betömni, és nehogy azt gondoljuk, hogy ez csak Etiópiában van, meg Szomáliában, meg India pici eldugott falvaiban, Európában is százezrek, talán milliók éheznek. Én leírtam interneten, közzétettem egy 60 oldalas tanulmányt, Apokalipszis 2012 címen, tehát azt gondolom komolyan, hogy lesznek hamarosan éhséglázadások. Nem kéne megvárnunk. Na és akkor jön a nagy kérdés, hogy mi egyszerű emberek, akik ugye nem vagyunk tudósok, szakemberek, mi mit tehetnénk azért, hogy ez egész működhessen? Tehát a hidegfúzió már úgymond nincsen messze, hogyha úgy nézzük tényleg, hogyha megvan rá a keret, akkor itt 1-2 éven belül ez egy működő eszköz lehetne mindenki életében. De mi kellene ehhez? Tehát mit tehetünk mi? Ugye most is az van, hogy az állampolgártól mindenféle indokkal
elszedik adóformájában a pénzt. Tehát ez a ilyen barátságos, radioaktivitás mentes, veszélymentes fúzió nekünk jár. Tehát nekünk nem szívességet tesz az államgépezet azzal, hogy mit tudom én, a debreceni atomkit ráállítja erre a dologra, és foglalkoznak vele. Ez nekünk jár, ezt tudatosítani kell. És addig a politikusok nem csinálnak semmit, vagy csak foci meccsre járnak, amíg az emberek ki nem mennek az utcára, és molotov koktélt nem dobálnak be a parlament ablakain, addig ugye nem fog semmi se változni. De ha az emberek nagy többsége tudja, hogy ilyen létezik, és az értelmes, tisztességes emberek, akiknek van műszaki, mondjuk képzettsége, azok összefognak, és a mögéjük állnak azok, akik valamennyire tudnának például szervezni, vagy gyártó kapacitás van mögöttük. Tehát saját, jól fölfogott anyagi érdekük mellett ezek az emberek össze tudnának fogni, akkor meg tudjuk csinálni. Tehát vannak alapítványok, nekünk is van ilyen alapítványunk, Magyarok Szövetsége, vagy mit tudom én kik, mindenféle környezetbarát emberek vannak, csak az információ hiányzik. Tehát tulajdonképpen az kellene csak, hogy ez az ellenpropaganda, ez a mocskos hazudozás szűnjön meg, és abban az esetben ez az információ robbanásszerűen terjedhet. Hát akkor nagyon szépen köszönöm, hogy ránk szánta az időt, és nagyon remélem, hogy akkor pozitív irányban fognak változni a közeljövőben a dolgok. Köszönjük! Remélem.